jobb kezembe ollót, és finoman, csak a kicsi csücskét levágom a tejnek. Ez megvan, és folyt. Akkor ezt beleöntjük a Turmix gépbe. Nem vettem le. Pillanat. Állj már meg. Ajaj. Na mindjárt. Össze fog ám ez jönni mindjárt, csak az igazság, hogy egy rongyot elfelejtettem ide készíteni. Végén mégis sikerült a tejet belevarázsolni a kis tégelybe. Ezt félretesszük, és most beleteszünk egy darab tojást. Nem sárgáját, nem fehérjét, az egész tojást. A tojás felbontásának van egy nagyon egyszerű és határozott módja, amikor is a csücsos végével kifelé tartjuk, és a kés nem éles, hanem tompa élével egy jó irányzott mozdulattal lecsapjuk. De vigyázva, hogy közben tojást föl kell rántani, és a tartalma gyönyörűen benne marad, van, aki ezt így nyersen megiszta, de hát nyilván mi ebbe fogjuk beleönteni. Mutatom. Kis gyakorlattal is összejön ez a dolog. Így? Ujjajjaj. Kicsit sok lett azért be lehet, hoppá, így. A kis fehérje. Így van. A késnek a tompa élével behúzzuk. Így. A tojásnak van egy olyan tulajdonsága, hogy azonnal nem folyik szét. Tehát ha véletlen valaki így jár, egy jól határozott mozdulattal még betehető a tégelybe. A tégelybe. Kész. Ez a kicsi, ami kimaradt, ez nem érdekes ennyire. Nagyon vigyázni kell a nívóra. Itt van két vonal. Ha a felsőt is eléri az anyag, akkor már baj van. Elnézést, egy rongyot kell, azt hiszem, behoznom a képben. Ezt elfelejtettem tényleg ide készíteni. Tudjuk, most egy olyan manőver következik, hogy ebbe bele kell egy-két szemkörtét tenni. Na most, ezt már tejet már eladtuk egyszer. Ezt neki támasztjuk valaminek. Körte befőtt tetejét, ezt csavarjuk. Ezt nekifutásból fogom megcsinálni. Itt kellene neki jönni, múltkor sikerült. Kedves nézőink, a mai recept bemutatás sajnos egyszerűen nem